A marcellvárosi Págész iskola, amire szinte rá sem lehet ismerni, tavaly ősszel indult el az intézmény energetikai korszerűsítése több mint 850 millió forint állami forrásból. A munkák jól haladnak, a szakemberek már az utolsó simításokat végzik az épület együttesen. Az energia korszerűsítések azok nagyon-nagyon fontossá váltak, felértékelődtek. Ugye a világban, Európában olyan borzalmas állapotok vannak, hogy a jövő tekintetében is, meg egyáltalán a jelen helyzet tekintetében abszolút elsőrendű feladat az energia korszerűsítéseknek a intézése, megvalósítása, tervezése, és én azt tudom mondani országgyűlési képviselőként, hogy az én választókerületemben nem csak tervekről van szó, hanem lényegében elkészült munkákról van szó, hiszen befejeződött a Fekete Istvánnak az energiakorszerűsítése. Itt nyugodtan mondhatjuk azt az energiakorszerűsítési projektre a Págész esetében, hogy lényegében a végéhez közeledik, vagy lényegében véget ért. Utómunkák vannak, utolsó simítások vannak, itt most az intézményre éppen a betűket, az iskola nevét helyezik el. Közben néhány hónapja szintén állami pénzből a Págész bővítése is elindult. Összesen több mint 3 milliárd forintból készül a jövő szakképzési fellegvára Győrben. Págészban folyik egy kormány által támogatott másik nagy beruházás. Annak a daruját, az ahhoz kapcsolódó darut, az azzal kapcsolatos munkákat látják még az emberek, az itt élők, a győriek, hiszen azt mondtuk, hogy ez az iskola olyan fontos, ez a szakképzésnek olyan fontos intézménye, hogy bővítsük is ezt az épületet. Tehát az energiakorszerűsítések lényegében befejeződtek, az iskolának, a szakképzőiskolának pedig a bővítése, ami a jövőt adja, a jövőt jelenti az intézmény számára, az pedig folyik. Ezt is határidőre fejeztük be, remélem már, hogy az energetikát is határidőre fejeztük be, és nagyon bízom benne, hogy az iskolának a bővítése is határidőre be fog fejeződni. Miközben odakint szakemberek dolgoznak, odabenn gőzerővel zajlik a tanítás. Az elmúlt időszak arról szólt az iskolában, hogyan lehet úgy magas színvonalú oktató-nevelő munkát végezni, hogy közben teljesen megújul és ki is bővül az intézmény. Békés együttélés zajlik mindkét kivitelezővel, valóban közösen írjuk a szabálykönyvet, és hálás vagyok a kollégáimnak és a diákoknak, hogy mindent az előírásoknak megfelelően tesznek, és természetesen mellette éljük az életünket. Öröm az, hogy sokan vagyunk, nem voltunk ennyien még talán, amióta én a Págészban dolgozom. Több mint 600 nappalisunk van, az idei év rekordot döntött, több mint 100 felnőttünk van a szakmai oktatásban, képzésben. Új szakmával is indultunk a felnőttek oktatásában. Az ipari informatikai technikus szak nagyon népszerű a Széchenyi István Egyetem hallgatói körében, ennek nagyon örülünk. Sok ötletünk van, sok újítás zajlik. A megszépülő és megújuló iskolában azt gondolom, hogy tartalmi megújulásra és módszertani megújulásra egyaránt szükség van. Ezen dolgozunk a kollégáimmal és a gyerekekkel. Az energetikai fejlesztés jótékony hatását már érzik a págiszosok, és az iskola általános képe is teljesen megváltozott. Az igazgató szerint megtanultak együtt élni a munkákkal, de tudják, a fejlesztés róluk és nekik szól. Én nagyon örülök annak, ahol tartunk. Nagyon szép az a régi épületünk felújítva, teljesen más a klíma, teljesen más a légkör. És nagyon örülök annak, hogy az építkezés is tud velünk együttműködni. Természetesen napi egyeztetést igényel, ez elég sok időt elvon mindenkitől, de törekszünk arra a zavartalan élet reményében, hogy mindent megtegyünk, és egyelőre még bírjuk erővel és energiával, ezért is hálás vagyok a kollégáimnak és a gyerekeknek, és köszönöm a szülőknek is a támogatást, hogy megértik, hogy időpontegyeztetéssel lehet látogatni az épületet, hiszen építési munkaterület vagyunk. Ez okozza talán a legnagyobb nehézséget, hogy korlátok között kell élnünk. Az energetikai beruházás október végére készül el a Págészban, míg a bővítés és a korszerűsítés a tervek szerint 2023. májusára valósul meg. Addigra valóban elmondható lesz, hogy az iskola kívülről is olyan 21. századi, modern és fenntartható képet mutat majd, mint amilyen színvonalas képzés zajlik odabenn a Págész falai között.